Milyen zenét szoktál hallgatni alkotás közben? Metált mi más. Leginkább videójáték zenéket, nekem ezek így kiválóak arra, hogy koncentrálni tudjak a munkámra. Vannak-e művészek vagy alkotások, amelyek különösen hatottak rá? Gyerekkoromtól kezdve állandóan rajzfilmeket néztem, képregényeket olvastam, ezt a regényeket is elkezdtem olvasni, így nagyon sok minden hatott rám. A japán képregényvilág nagyon sokat dobott a stílusomon, mármint nagyon sok elemet átemeltem onnan, vagy ilyen különböző grafikai megoldásokat, de rajzfilmekből is nagyon sok ötletet, meg inspirációt merítettem. Nekem a legmeghatározóbb talán Botticellinek a Vénusza volt gyerekkoromban. Rendkívül rajongtam érte, mint hogy annyira gyönyörű női arcot hogy lehet megfesteni, és nekem mindig ez lebegett előttem, hogy én is szeretnék így megtanulni rajzolni, aztán tanultam. És mi inspirálta ezeket a műveket, amik megtekinthetőek lesznek most a könyvtárban? Nagyon sok ihletet merítettem, főleg a fantasy műfajból, meg régebben szerepjátékoztam is, meg magic-eztem, tehát innen jöttek ezek az illusztrációk, meg egyébként egy hosszabb lélegzetű képregény sorozatot is rajzolok, az Utána a fiúkat, és az is ilyen fantasy világban játszódik, ahol szintén megjelennek különféle lények. Ilyen varázslat, boszorkány varázslat, egyébként a Harry Pottert is nagyon szeretem, szóval nagyon sokféle inspiráció az, ami alapján ezeket kitaláltam. Mi volt a legfurább, legviccesebb helyzet, amiben inspirációt kaptál? Talán az, mikor kiborult a hústintám, és a paca hatására egy ilyen új lényt kitaláltam. Ha bárha kiállítanál műveidet a világon, hol lenne ez a sport? Nadár volt műtermében, csak mert imádom az impressziónistákat, meg Nadárt is. Milyen érzés kiállítani a műveidet mások elé, és megmutatni valamit, ami belőled jön? Hát fantasztikus, és örülök, amikor olyan visszajelzést is kapok, hogy másnak is jelentenek valamit a műveim. Hogy mondanak valamit, esetleg önmagukat látják bele. Ha műved egy étel vagy ital lenne, akkor mi lenne? Leginkább pizza vagy hamburger, ilyen sok minden benne van, de mindegyiknek van valami jellegzetes íze. Mi volt az a pillanat, ami után eldöntötted, hogy művész lettél? Hát úgy 3 éves koromban, amikor ceruzát fogtam, kb. Akkor eldőlt. Hát én az, hogy ebből pénzt keresek, az úgy nem fogalmazódott meg bennem, de mivel mindig ez érdekelt, én mindig ezt szerettem volna csinálni. A kerámiát is kipróbáltam nagyon kicsi gyerekként, mert én Vásárhelyen laktam, az ugye egy ilyen kerámia nagyhatalom volt még akkor nem zárt be minden, hanem voltak mesterek, voltak rendes kerámikusok, és én nekem volt lehetőségem kipróbálni például a korongozást, az agyagművességet, és én nekem ez nagyon tetszett, hogy így alkotok valamit, létrehozok valami újat, ami még nem létezik. Volt olyan pillanat, amikor majdnem feladtad a művészetet, és mi volt az, ami visszatartott? Hát volt egy törés 13 éves koromban, családi probléma, amitől hát nagyon levitt a művészetről, és mindennel foglalkoztam, csak azzal nem. Aztán hát én ilyen 20 éves koromban kezdtem el az internetet böngészni, és akkor láttam ilyen mindenféle, akkoriban elkezdtem így a Harry Pottert olvasni, és tulajdonképpen az volt az, ami ebből kihúzott. Mert látom, hogy mások milyen jó kis fanártokat rajzolnak belőle, és elkezdtem én is. Ez így valahogy kirántott ebből a melankóliából, vagy posványból, vagy nem tudom, miről. Depressziós volt. Egészségetekben. Köszönjük! Ha egy híres film vagy mesehős rendelne tőled egy alkotás, ki lenne az, és mit készítenél el? Indiana Jones-t megfesteném, ahogy áll a legjobb cuccai közt, amit megtalált. És Indiana Jones magát rendelni? Gondolom, igen. Van annyira egoista. Mitől fesz a legjobban művészként? Közönytől leginkább. Amikor meghirdetek valamit, közlök valakivel valamit, vagy valakikkel, és akkor nem is az, hogy nem szeretik, hanem úgy nem érdekli őket. Ezt az a vagy már megtapasztaltam egy párszor, és szerintem ez rosszabb annál, mint amikor valaki negatív kritikát fogalmaz meg róla.
Milyen tanácsot adnál egy másik kezdőművésznek? Egy feltörekvő művészként nem tudom, hogy adhatok-e tanácsot bárkinek, mert nem érzem, hogy én annyira stabilan állok a saját pályámon, hogy tanácsokat osztogassak. Hogy ne adja fel. Hol látod magad 5-10 év múlva a művészetben? Remélhetőleg tanárként egy remek fizetéssel, egy nem 30 éves autóval fogok furikázni. Mit szeretnél, hogy a látogatók érezzenek és gondoljanak, amikor meglátják a művédet? Hát ez a műtől is függ, mert például, ha egy zombis művemet látják meg, akkor nem igazán szeretném, hogy arra vágyanak, hogy ott legyenek, viszont ha van egy nagyon szép tájképem, akkor így érezzék annak a ligraiságát, hogy érezze azt át, ami a szándékunk volt azzal a művel. Olyan sokadlagos befolyásom van erre, hogy mit érez a befogadó. Akár 200 év múlva már mást fognak érezni bizonyos mű láttán, mint akkor, amikor megalkotta a művész. Ami azért nagyon kínos, azt vág már ki belőle. Amikor így nagyon belelendülök a hülyeségbe.